elmorvált csillag a boldogságról. Igazán meg sem tudjuk fogalmazni, mit is jelent ez a szó. Mi is mindig hajszoljuk, keressük a hozzávezető utat. Ezzel csak azt hisszük, megtaláltuk, és gőzelővel elindulunk rajta. Ekkor csak a célra figyelünk, pedig az úton ezernyi történet vár arra, hogy átéljük. Elsuhannunk mellettük, mert csak a boldogság földjének elérése lebeg szemünk előtt, ahol rózsaszín felhőben úszva, virágokkal kirakva tündököl a megérkeztél feliratott tábla. Gyorsan haladunk, egyre gyorsabban, megszökünk körülöttől minden. Érezzük a csalunkatást, de csak a táblát figyeljük, száguldunk, és egyszer csak jelzést kapunk. A vágy és a valóság összecsaptak. A rózsaszín felhő és a virágok eltűnnek. Pulzusunk magas, veríték szökken a homlokunkra, lelkünk fáradt, testünk elcsigázott. Ez enne a boldogság. Megrémülünk. Vissza szeretnénk fordulni, de az út, amin érkeztünk, eltűnik. Ott áldom emlékek és át nem ért pillanatok nélkül. Nincs visszaút, csak a puszta valóság. A fájdalmas felismerés. Aztán újra erőre kapunk. Finom megtárgyaink élesek. Nem a jó lenne, ha gondolat hatja át az agyunkat, már nem a hiányokra, az előttünk álló lehetőségekre koncentrálunk. Érzékszerveink működésbe lépnek, halljuk a bodarak csicsengését, a tenger morajlását. Jelen vagyunk. Élvezzük a most hatalmát. Már nem akarunk senkinek és semminek megfelelni. A saját elgondolásunk szerint elkezdjük a sivár táblát apró virágokkal körberakni, a bárányfelünket előcsalogatni. Felnézünk az égre, és egész testünkben érezzük a megnyugvást. Megérkeztünk.